Ahogy közeledik a karácsony, mindenhol elő-előkerül a beigli, ami a magyar gasztronómiában jóformán külön jelenségé nőtte ki magát. A cukrászdák és műhelyek százával készítik ezt a tök egyszerű, de mégis néhány buktatóval bíró klasszikust. A boltok polcain azonban már novemberben, a viccesebb esetben már október végén is lehet találkozni velük, de hát tudjuk, hogy a boltok túltolják a karácsonyi szezont. Van ennek a beigli kérdésnek egy árnyoldala is, ugyanis hiába van részletesen kifejtve, hogy mit kell használni a beigliben, amíg ezt egyesek nem tartják be, nem is nevezhetnék beiglinek. A legtöbben szerencsére, akik nem a magyar élelmiszerkönyv szabályai szerint készítik a beiglit, ők nem is próbálják beiglinek eladni, ezért találkozhatunk az üzletekben a roló, a tekercs, a rolád és a rúd megnevezésekkel. Ezekkel egyáltalán semmi baj sincs, jó esetben ezek ugyanolyan finomak, csak tudni kell a különbségeket. Hogy kell igazán tuti jó beiglit készíteni, elmondom nektek később. Először is, mivel a tésztának pihennie kell gyúrás után, ezért ezzel fogunk kezdeni. Gyakorlatilag mindent összeborítunk, összegyúrunk, majd a kicsit felfuttatott élesztőt ráöntjük, és simára gyúrjuk. De vigyázzunk, ne toljuk túl, amikor a felülete puhább, de belül még érezzük, hogy masszívabb, akkor lesz kész. Ezt már csak egyenlő gombócokra kell osztanunk, ez esetben olyan 260 g-ról beszélhetünk. Amíg a tészta pihen, nekilátok a töltelékeknek. Én itt most csak diós és mákos változatokat mutatok nektek, elvégre ezek a nagyöregek, és mindkettőt hasonlóan kell megfőzni. A vizet és cukrot felforraljuk, majd minden egyebet beleöntünk. Kicsit forgatjuk, majd levesszük a tűzről, mert ha túl sokáig kap hőt, a dióból kiválik az olaj, és nehéz lesz vele bánni, a mák pedig kesernyés lesz. Ha ez kész, azon melegében olyan nehéz gombócokat csinálunk belőlük, mint a tésztából, és félretesszük hűlni. Amíg várunk a töltelékre, sem leszünk tétlenek, ugyanis ennyi idő alatt kényelmesen megpihentek a tésztagombócaink, és most jön a legizgalmasabb rész, így derül ki, hogy a tésztánk valóban jól sikerült-e, mert hogyha minden klappol, nem kell alálisztezni nyújtáskor. Olyan 20x25 centis téglalapokra nyújtjuk őket, rövid oldalon nézzen felénk. Én mindig a gombócokból egy nagyjából szögletes valamit próbálok kihozni, hogy az alapforma legalább meglegyen. A sarkoknál kezdem, majd az oldalain folytatom, és így tovább. Ha valahol látjuk, hogy valami nem stimmel, akkor az ellenkező irányból próbáljuk megkorrigálni. Végső soron, ha egyáltalán nem boldogulunk vele, nyugodtan lehet kézzel is csalni, mint azt már egy korábbi videónkban is mutattuk. Végtére is csak a végeredmény számít, nem? Ha a töltelékek kihűltek, nagyon egyszerű lesz a dolgunk, ugyanis csak kézzel szét kell morzsolni őket a kinyújtott lapok felületén, olyan 2-2 cm mind a 4 oldalnál kihagyva, remélhetőleg, hogy 4 oldalunk van, úgyhogy könnyű dolgunk lesz. Szóval, mint mondtam, a magyar élelmiszerkönyv kitér arra is, hogy milyen anyagokat használhatunk fel a beigli készítéséhez, és hogy is kell kinéznie annak. Számomra azonban két olyan szabály van, amik mellett nem igazán lehet elmenni. Ebből az egyik a töltelék tészta arány, valamint a töltelék, tehát a beigli jellegét adó anyag aránya. Előbbi esetében ez minimum 50% kell legyen, valamint ha például mákos beiglit csinálunk, akkor a tölteléknek 50%-ban kell mákot tartalmaznia. Az én szememben ezek adják a beigli igazi jellegét, nekem ez a meta. Ha kész vagyunk, akkor betöltési sorrendben feltekerjük a tésztákat. A hozzánk közeleső, rövidebb oldallal kezdünk, egy 1,5-2 cm-es sávot szorosan feltekerünk, majd folyamatos, egyenes mozdulatokkal végig toljuk a pulton, majd a hajtás végére, kvázi a hasára fektetve helyezzük a sütőpapírra. Ha mindegyik megvan, akkor tojássárgájával, majd ha ez megszárad, akkor tojásfehérjével megkenjük. Sütés után így lesz szép fényes, márványos. Ha ez kész, akkor valamivel szurkodjuk meg, hogy a korábban említett gőz valahol ki tudjon jönni. A sütéskor derül ki, hogy kireped-e a tésztánk, vagy sem. Természetesen ez is attól függ, hogy mennyi víz van a töltelékben, valamint hogy a tésztánk elég erőse, képes-e egyben tartani a beiglinket. Továbbá az egyik legfontosabb dolog, hogy nem használtunk-e túl sok tölteléket betöltéskor. Ez majd egy először 180 fokos 15 perces, majd egy 160 fokos további 15 perces sütés után megtudjuk. Megmutattuk nektek, hogy lehet olyan beiglit készíteni, ami garantáltan ízletes, mindenki kérne még belőle, nem száraz,
nem morzsalékos, finom, szaftos és ízletes. Bár belül hiába szaftos, Dominika tuti, hogy hideg tejjel fogja enni. Az élelmiszerkönyves kitérés pedig pusztán csak azért hoztam fel, hogy ti is tudjátok, mit vesztek, mit láthattok a boltok polcain, ne érjen benneteket meglepetés. Ez volt adventi sorozatunk harmadik része, még egy van hátra, az utolsó, vagyis már csak egy vasárnap van karácsonyig, reméljük mindenki már kellőképpen izgatott miatta. Az utolsó adventi és a korábban említett meglepetés adás lesznek az idei utolsók, január elején új úterővel, új receptekkel, új ötletekkel fogunk visszatérni, és talán még egy számomra régóta dédelgetett vágyamat is meg tudjuk valósítani, hogy meglátjuk, de erre majd még később visszatérünk. A Moszkauert pedig Facebookon a napokban ki fogjuk sorsolni köztetek. Erről a videót a bal felső sarokban megtaláljátok majd. Vagy jobb? Nem tudom. Melyik? Melyik az? Az jobb. Ez a jobb. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és ha máskor is vissza szeretnétek térni hozzánk, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra. Jövő héten találkozunk. Sziasztok!